Medgyessy Ákos és párja Anikó igencsak rendhagyó esküvőt tartott augusztus közepén Nyíregyházán. A vőlegény és a mennyasszony ugyanis traktorral vonult a mennyegző helyszínére, ráadásul nem is akármilyennel. A Dorker Kft. Révén ugyanis a 2013-as év traktorával, a Deutz-Fahr Agroton 7250 TT erőgéppel járták körbe a várost. A választás természetesen nem volt véletlen. 11 éve dolgozunk Deutz-Fahr traktorral a gazdaságunkban. A kedvező tulajdonságai és a nagyon jó háttere, ami van a Deutz-Fahrnak Magyarországon, amiatt választottuk annak idején is ezt a traktort. A vőlegény a tavaszi roadshow gép bemutatón találta ki, mi lenne, ha ezzel az elegáns, mégis erőt sugárzó traktorral vinni az oltár elé választottját. A Dorker Kft. Területi képviselője, Sinka Ferenc a kérést követően pedig intézkedett. Nagyon szépen köszönjük a Dorker Kft.-nek, hogy ezt mind létrehozta nekünk és megengedte, hogy egy ilyen traktorra elmehessünk az esküvőnkre, mert szerintem ez egy nagyon nagy kivétel egy ilyen embernek, aki szereti a Deutz-Fahrt, ez felbecsülhetetlen érték. A Dorker Kft. Teljesítette Ákos kívánságát, és egy szép augusztusi napon a fiatal gazdálkodó és párja néhány órára kölcsön kapta az év traktorát. Az esküvő előtt természetesen nem maradhatott el a fényképezkedés, Ákos két nagy szerelmével pózolhatott a kattogó gépek előtt. A fotózás után viszont már sietni kellett, az ifjú párt ugyanis várták a családtagok, barátok és a szertartás. Ami pedig a jövőt illeti, Ákos Anikóval képzeli el élete hátralévő részét, de abból nem hiányozhatnak a Deutz-Fahr traktorok sem. Az én traktoromat, amivel jelen pillanatban dolgozok, ami most 11 éves, és akkor az cserére kerül, az nem lehet más, csak Deutz-Fahr.